tudok. Most hívjam fel megint? És is lehet venni. Így leköcsögebb. Aha, épp játszok. Tuti Bétev. Akalama go. Tudom, hogy észrevegyem, hogy fizem a piháját, ez már nem lenne jó. Nem fog észrevenni. Jó, tovább, mindjárt leesik, mindjárt leesik. De tényleg. Hát most éppen, most beállt pózba. Napig szuper menje. Honnan ez a gyerek? Nem tudom. Lemegyek, megnézem. Mindegy. Ez poén. Nem akarok balasítani a kamerádba. Mindegy, ő is beesett a páron. De én pont nem akarok az a köcsög paraszt lenni. Igazából is. Most már jól jön, mert már 50 perce várok, és kurva szomjas vagyok.